Ciao, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Itt a tavasz, március van, és hamarosan kezdődik a kerékpárszezon. Épp ezért ma e-bike-okról lesz szó, úgyhogy tartsatok velem, iratkozzatok föl YouTube csatornánkra, és lássuk, hogy pontosan milyen termékeket láthattok ma. Nos, e-bike. Biztosan sokan gondolkodtatok már azon, hogy milyen lenne akkor, hogyha a hagyományos kerékpárt kicserélnétek, vagy lecserélnétek egy e-bike-ra, de nem akartok ezért milliókat áldozni, úgyhogy most örömhírem van, ezek a biciklik, amiket most meg fogok nektek mutatni, ezek néhány százezer forintért elérhetők, egészen pontosan 250 és 400 000 forint közötti árszegmensbe vannak pozícionálva, tehát nem a milliós, ultra drága kategóriát fogják ezek jelenteni. Viszont technikai kivitelükben, technikai összeállításukban azt gondolom, hogy mindenképpen versenyre kelhetnek a már hagyományos és nagyobb névnek számító gyártóknak a kerékpárjaival, úgyhogy mindjárt egyenként megmutatom, hogy pontosan milyen biciklikről is lesz szó. Mielőtt belevágnánk nagyon az e-bike-ozásba, azt gondolom, hogy némi magyarázattal tartozom a Makrom márka nevet illetően, hiszen sokan lehet, hogy most bambán néznek maguk elé, hogy az meg mi a csuda, úgyhogy szeretnék néhány mondatban elmondani a Makrom márkáról néhány fontos tudnivalót. Gyakorlatilag ez az olasz gyártócég 1983 óta, tehát a 80-as évek eleje óta foglalkozik főleg prémium minőségű autó-hifi gyártással. Nyilván voltak fel- és leívelő ágazatok, de főképp a reneszánszát ez a vonal a 90-es években élte. Nekem is volt annó Makrom rádióm, tehát teljesen jó működő dolog. És innentől kezdve folyamatosan jelen voltak az európai autóhifi piacon. Magyarországon pár éve jött vissza a kínálatba, úgyhogy az itthoni importőr elég nagy hangsúlyt fektet arra, hogy igenis megismertesse a vásárlókkal ezt a termékcsoportot. Jelen pillanatban multimédiás termék, hangszórók, mélysugárzóládák tekintetében van jelen ez a márka, és 2019 őszétől elérhető már Magyarországon is a Makromnak az elektromobilitás része, azaz a e-kerékpároknak a szortimentje, ami jelen pillanatban 4 modellből áll, úgyhogy ezeket most el fogom mondani, hogy mit tudnak pontosan, hogy néznek ki, érdekes lesz, mert rengeteg fiatalos dizájnelemmel van megtűzdelve az összes készülék, nagyon praktikusak, de ezt mindjárt látni fogjátok, úgyhogy iratkozzatok föl, és kezdjük el a készülékeknek a bemutatását. Most az első kerékpár Makromnak a Cortina nevezetű kerékpárja, ez egy 20 colos kerekekkel rendelkező, elől-hátul tárcsafékkel ellátott készüléke, ezek még nem hidraulikus, hanem csak mechanikus tárcsafékek, viszont teljesen jó hatékonysággal működik. Tartalmaz egy nagyon szuper kis LCD kijelzős műszerfalat, amin látjuk gyakorlatilag a töltöttségjelzőt, a pillanatnyi sebességünket, a rásegítés fokozatát, ez 3 fokozatban működik ennél az elektromos rásegítés. Rögtön mellette van egy bekapcsoló, ami a LED világítást tudja bekapcsolni. Kedvencem a duda, ami elektromos duda, tehát nem csengő van, és ellátták egy 7 sebességes Shimano váltó szerkezettel is. Maga a rásegítés az teljesen hibátlanul működik, tehát ahogy az ember elkezd tekerni, bekapcsol az elektromotor, és ugye nyilván attól függően, hogy milyen fokozatba állítottuk, olyan intenzitással elkezd nekünk segíteni, tehát egy emelkedőn zokszó nélkül simán fel tudunk vele menni. Maga az ülés ergonomikus kialakítású, tehát nagyon kényelmes, hosszú távon is mindenki számára egy nagyon-nagyon érdekes és nagyon-nagyon jó pofa dolog lehet. És
ami azon kívül, hogy egy teljesen trendi, fiatalos dizájn, tehát látjuk a váznak az olaszos vonalvezetését, ez egy teljesen egyedi, teljesen unikum lehet mondjuk a kerékpárok tekintetében. Nagyon-nagyon fiatalos és trendi kialakítású maga az eszköz. Ez a Cortina kerékpár a legnagyobb a Macrom kerékpár családjába, ami ennek és az összes többi kerékpárnak a nagy előnye, hogy összecsukható. A váz gyakorlatilag félbehajtható, maga a kormány lehajtható, úgy szintén ki kell azt a biztosítót engedni, lehajtható. Vannak ilyen biztosító fülek, tehát nem engedik el a kormányt, nem fogod ficegni nekünk, mint valami nem tudom milyen kocsányon lógó tárgy. Maga a pedál egyszerűen fölhajtható, mindkét oldalon értelemszerűen, és így relatíve kis méretűre össze lehet az összeset csukni, könnyebb a szállíthatósága, praktikus, könnyebb elraknunk télire, tehát nem foglalja a garázsunkban vagy a tárolónkban a helyet feleslegesen egy rettentő nagy kerékpár. Mindig az volt a problémám a mountain bike-jaimmal, hogy tudom őket elhelyezni, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez sokak számára, főleg a városi emberek számára egy nagyon-nagyon-nagyon pozitív tulajdonsága lehet ilyen kerékpárok megvásárlásánál, hogy könnyű a tárolása, mondjuk egy balkonon, egy erkélyen, simán kis helyet foglalva elrakható télire a kerékpár. Úgyhogy nagyon izgalmasnak ígérkezik ez a termék, egyébként rettentő jól is megy. Úgyhogy ez a Duda, ez még mindig a szívem csücske. 7 sebességes váltóval rendelkezik, mint ahogy azt már említettem. A Shimano-nak egy teljesen jó középkategóriás váltórendszerével van ellátva. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ha összehasonlítjuk a kategóriájában hasonló termékekkel, és csak azért mondom, hogy hasonló terméket, nem tudok ugyanilyet mutatni más gyártótól, más márkába, úgyhogy mindenképpen egy nagyon jó pofa és stílusos, tényleg városi vagányoknak vagy vidéki vagányoknak való kerékpár, robosztus felépítésű, és ami még nagyon fontos, hogy gyakorlatilag nem látszik az akkumulátor benne. Tehát az összes Macrom kerékpárnak a váz részébe, tehát hogyha ezt kinyitjuk, akkor ide van elrejtve az akkumulátor, amit egy kulccsal lehet kivenni, hogy ha netán valahol megállunk és ott hagyjuk a biciklit, le van ugyan lakatolva, de nehogy kilopják belőle az aksit. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó konstrukció, nem hivalkodó, diszkrét, de ugyanakkor benne van ez az olaszos stílus, fiatalos lendület, amit azt gondolom, hogy manapság elvárhatunk, és akár fel is vághatunk vele. Úgyhogy ajánlom mindenkinek, de lássuk, hogy milyen kerékpárok vannak még a Macrom kínálatában, úgyhogy mindjárt folytatjuk a következővel. És hát itt van a második verziónk, ez a Milano Fantasia névre hallgató Macrom készülék. Ugyanazzal a színes kijelzős műszeregyüttessel rendelkezik, mint a nagy testvére a Cortina, tehát a nagykerekű verzió. Ugyanúgy elől-hátul tárcsafékekkel bír, ugyanúgy összecsukható verzió, tehát nagyon praktikus, ugyanúgy vázba épített akkumulátorral rendelkezik, egyébként teljesítményre ugyanaz a 280 Wh környéki akkumulátor teljesítménye van, ugyanúgy agymotorral gyakorlatilag ugyanaz a 250 wattos teljesítményű 32 Nm nyomatékkal rendelkező motor hajtja ezt is, mint a Cortinát, csak itt ez gyakorlatilag egy 1,5 kilóval könnyebb a nagykerekűhöz képest. Picikét ilyen kempingkerékpáros feelinggel bír, de egyébként egy nagyon jó pofa, nagyon jó kis letisztult és fiatalos vonalvezetésű, mondhatni kicsikét klasszikusabb kerékpár jellegű bicikli. Ebben is mert van ez a tüncik is Duda, ugyanúgy LED lámpákkal bír, ami innen a kormányról bekapcsolható, világít, mint a veszedelem, tehát látnak minket, és nagyjából gyakorlatilag azt gondolom, hogy teljesítményben, tudásban ez is egy alternatíva lehet. Ez a kerékpár 360 000 forintért elérhető, tehát méretileg, tudásilag nagyjából ugyanaz, itt inkább a stílusbeli különbséget kell látnunk benne. Maga a váz felépítése hasonló az előzőhöz képest, de ettől függetlenül
mindenképpen ez talán egy tradicionálisabb változat lehet, de nézzük meg a kisebb testvéreit is, hiszen azokban is számtalan érdekesség található. Most tehát itt van a harmadik változata a Makrom e-bike családjának. Ez egy kisebb kivitelű készülék, úgy hívják, hogy Portofino, és gyakorlatilag ez az egyetlen a családból, ami magnéziumvázzal rendelkezik, simán, egyszerűen ugyanúgy összecsukható, mint a nagyobb testvérei, ami nagyon izgalmas benne, hogy itt alul a kerekeknél egy mágneses megoldással van megoldva a összecsattintása, tehát gyakorlatilag nem fog nekünk itten lébecolni, ha összecsukott állapotba elrakjuk egy sarokba magát a kerékpárt. Más a műszer együttese, tehát ennek egy monokrom kijelzős kezelőszerve van, ellentétben a nagyobb testvéreihez képest. Sima, egyszerű, hagyományos csengőt kapunk, nem elektromos dudát, mint a többinél. LED lámpánk viszont van, tehát az ugyanúgy innen állítható, és gyakorlatilag egy 12 Nm-es, 180 wattos teljesítményű pici motor van benne, de egyébként a maximális 120 kg-os terhelhetőség mellett tökéletesen jól funkcionál. Tehát ezt a kis, azt hiszem 17 kg körüli kerékpárt, meg a rajta ülő embert tökéletes dinamikával tudja szállítani bárhová. Ugyanúgy itt is megvan a lehetőség a pedáloknak a becsukására, nyilván minél kisebb helyet foglaljon. Hátul kapunk még egy teleszkópot, és gyakorlatilag egy picikét olyan csajosabb feelingű, de nagyon jó kinézetű bicikli, tehát fiatalos, modern vonalvezetésű, elől-hátul tárcsafék szintén, még ezek is manuális tárcsafékek, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez is egy remek választás, az ára viszont már annyira nem biztos, hogy kecsegtető, mert ezért a kis kerékpárért, ezzel a tudással ugyanúgy, mint ahogy a Milano volt, 360 000 forintot kérnek jelen pillanatban. Úgyhogy nem ez a legkisebb és a legolcsóbb termék, azt mindjárt megmutatom, de mindenképpen, hogyha egy stílusos és egy trendi, városi kis cirkálót szeretnénk, mondjuk munkába járásra, akkor ez egy remek választás lehet. És íme itt van az utolsó, legkisebb tagja ennek a Makrom e-bike családnak, ez pedig a Como névre hallgat. Egy picike, kompakt, gyakorlatilag egy kézben elvihető, de ha összecsukjuk, akkor nyilván sokkal kisebb helyet foglaló kis kerékpár, aminek 12 Nm-es 180 watt teljesítményű elektromos motorkája van, amivel gyakorlatilag azt gondolom, hogy egy ilyen méretű kerékpárral tökéletesen el lehet szaladgálni a városba, és a felszereltséget nem szuprázták túl, de azt a fiatalos vonalvezetést, dizájnt megtartották ennél a modellnél is. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez tényleg a városi vagányoknak, akik szeretnének stílusosan érkezni mondjuk akár munkába vagy bárhova, oda ez egy tökéletes választás lehet. Mindenképpen egy ajánlott és jópofa eszköz. Ezekben az e-bike-okban a Makrom kínálatából megtalálható az a fiatalos olasz formatervezés, az a csintalanság, az a vidámság, ami azt gondolom, hogy manapság szükséges, hogy meglegyen egy új innovatív termékben, és ugye az e-bike-ok körében, árkategóriában én azt gondolom, hogy mindenképpen, független attól, hogy milyen technikai paraméterekkel bírnak, mindenképpen a belépő szegmens alsó határát súrolják, hiszen 250 és 400 000 forint közötti árkategóriában vannak sorolva, de akik hivalkodó vagy urambocsá egy formabontó terméket szeretnének vásárolni, nem túl drágán, azok ebben a termékcsoportban mindenképpen megtalálják a számításukat, tehát megtalálják maguknak azt a kerékpárt, ami igazán közel állhat hozzájuk, tehát egy elég széles spektrumot lehet ezzel a 4 modellel akár lefedni. Ha tetszett a videónk, akkor kérlek benneteket, iratkozzatok fel itt lent YouTube csatornánkra, megtaláltok még mindig az Instagramon is, lájkoljátok Facebook oldalunkat, és nem utolsó sorban látogassatok el webáruházunkba, ahol ezekről és sok más termékről találtok hasznos technikai információkat, paramétereket. Én nagyon szépen köszönöm már a figyelmeteket, szép napot, szevasztok!